Sokak szerint ez az élet kezdete, a születés előtti időszakról pedig így gondolkoznak. What do you think about the idea that immediately upon conception, an autonomous life exists inside of the womb? I think it's ridiculous. There's no life yet. There's no life. Like there's a beating little thing where it's a cell growing. It's not had a life. It doesn't have a life. And you're forcing me to potentially jeopardize my health and my safety for something that I don't even want. That's not even considered a life in my opinion. I think life begins whenever the baby is physically, pushed out of the womb. You think an abortion at 9 months is okay? Yeah, I would. De mikor kezdődik valójában az ember élete, és hogy néz ki pontosan a magzati fejlődés? Amikor egy hímivarsejt behatol a petesejtbe, megtörténik a megtermékenyítés, vagyis a fogantatás. A petesejt és a spermium kromoszómális anyaga ezután egyesül és zigótát képez. A megtermékenyítés után a zigóta 3-4 nap alatt a petevezetéken keresztül a mély belseje felé halad. Ez alatt a sejt osztódni kezd, és 8-10 nap elteltével a mély belső falába ágyazódik. Ekkor már egy új életről beszélhetünk, hiszen a kezdetleges test már saját egyedi DNS-sel rendelkezik, amely tartalmazza az emberi test teljes felépítésére vonatkozó összes információt. Kezdetét veszi az embrionális szakasz, amely a 3. héttől a 8. hétig tart. Fejlődésnek indul a test, és 22 nap elteltével, vagyis a 3. hét környékén már dobogni kezd a szív. A 4. hét végéig ez több mint 1 millió szívdobbanást jelent, és első szerrendszerként kialakul a keringési rendszer. Kis dudorokként megjelennek a karok és a lábak is. Emellett elindul az emésztő és a légzőszervek kialakulása, valamint az agyi fejlődés is. Az embrió agya rendkívüli gyorsasággal fejlődik, emiatt a fej gyorsabban növekszik, és a testsúly 43%-át adja. A gyors fejlődés miatt az agy hullámai már a 6. héttől észlelhetőek, sőt, innentől kezdve az embrió reagál az érintésre. Rövidesen kivehetővé válnak a fülei és a szemei is. Mindezzel párhuzamosan olyan nagyobb szervek is folyamatosan fejlődnek, mint a máj, a tüdő vagy éppen a vese. A 7. héten a baba szemében már pigment, azaz színanyag is található. Szája és nyelve is van, ekkorra már képes a csuklásra. Eközben elindul a csontformáció, különálló ujjak és lábujjak fejlődnek. A 8. héthez vezethető vissza a jobb és bal kezesség kialakulása, amikor is a babák 75%-ánál a jobb kéz lesz domináns. Egyre több önkéntelen mozgás tapasztalható, mint például az állkapocs mozgatása, a nyak forgatása vagy az arc megérintése. Ekkor ér véget az embrionális szakasz. Ez idő alatt az embrió már nem egyetlen, hanem több mint 1 milliárd sejtből áll, és mintegy 4000 anatómiai struktúrával rendelkezik. Sőt, a felnőtt testben található struktúrák 90%-a már megvan ezen a ponton. A 9. héttel veszi kezdetét a magzati szakasz, amely a születésig tart. Új jelenségeket látunk, kinyitja és becsukja a száját, mozgatja a kezét, előre-hátra mozgatja a fejét, időnként ásít és néha nyújtózkodik is. Szintén kezdetét veszi a hangszálak fejlődése. Ráadásul a 9. hétnél a lánybabák esetében már a mély is azonosíthatóvá válik. A 9. és a 10. hét között a magzat testének súlya 75%-kal megnő. Az ujjak és a lábujjak tovább alakulnak, és megjelenik rajtuk a köröm és az egyedi ujjlenyomat, amit egész életünkben viselünk. Hamarosan az ujjszopás is gyakorivá válik. A 10. hét azért is jelentős, mert ettől a ponttól a fájdalmat is érzékelik. A 11. hétre az orr és az ajkak is teljesen kiformálódnak, a külső nemi szervek alapján pedig kivehetővé válik, hogy a baba fiú vagy lány. Ezt követően megjelennek az ízlelőbimbók, elindulnak a bélmozgások, és már a baba egész teste reagál az érintésre. A 12. hét több szempontból is mérföldkő, ekkor már a szociális interakció jelei is észlelhetők, így az ikerbabák gyakran egymás felé nyúlnak, miközben ösztönösen elkerülik egymás szemeit. Így érkezünk el az első trimeszter végéhez. Európa számos országában, köztük nálunk is a várandóság eddig a pontig megszakítható. Pedig nyilvánvaló, hogy bár korai fejlődési szakaszban van, de ekkorra már a magzat önálló emberi lény és nem egy sejtcsomó.
A második és a harmadik trimester során a baba testrészei és szervei folytatják fejlődési útjukat, de új struktúrák is keletkeznek. A 14. héten például elindul a fogak fejlődése az ínyben. A magzat már hangokra is reagál, és innentől kezdve a várandós édesanya bármikor érzékelheti, hogy rúg vagy mozog a baba. A 16. hét környékén megerősödik az ízérzékelés képessége, és ízpreferenciák is kialakulhatnak. Így a babák sokszor születésük után előszeretettel fogyasztják azokat az ízeket, amelyeket már az anyamében is megtapasztaltak. A 20. héten, vagyis a várandóság 5. hónapjában a baba fején növekedésnek indulnak az első hajszálak. Emellett a bőrének immár minden rétege kialakul, így ez az a pont, amelytől a baba már a méhen kívül is életképes. A 24. hét jelzi a második trimester végét és a harmadik trimester kezdetét. Több országban eddig az időpontig legális az abortusz, pedig ekkor már kinyílik a baba szeme, szagokat érez, különféle arckifejezések jelennek meg rajta, sőt, olykor már sírásra is sor kerül. Ezen kívül egyre élénkebben reagál a külső ingerekre, és egyre érzékenyebb a zajra is. A 28. hétnél a gyermek már különbséget tud tenni magas és mély hangok között, valamint a mozgása is egyre koordináltabbá válik. Aktív és pihenési szakaszok váltják egymást, emellett egyre több légző mozdulatot is tesz. A születés előtt 1 hónappal léghólyagocskák jelennek meg a tüdejében, amelyeknek a kialakulása a világra jövetel után is folytatódik 8 éves koráig. A baba ekkor már az édesanyja hangját is felismeri, amelyre újszülött korában is emlékszik. Sőt, amikor az édesanyja egyenletesen lélegzik, akkor a szívverése és a baba szívverése összhangba kerül. A 9. hónap elérkeztekor az ösztrogén hormon nagy mennyiségének felszabadulásával beindul a szülés, és hamarosan a magzat újszülötté válik. Mivel az életünk a fogantatáskor veszi kezdetét, a magzati fejlődés során már nincs olyan pont, ami önmagában emberré tenné a magzatot. Vigyázzunk rájuk! Köszönjük, hogy megnézted ezt a videót! Kövesd az Axioma tartalmait YouTube, Facebook, Instagram, Twitter és TikTok csatornáinkon, vagy látogass el honlapunkra, az axioma.hu-ra, ahol a hírlevelünkre is feliratkozhatsz.